egy kis faluban, egy vár alatt született egy Cincin nevű kisegér. Milyen nyápic! És nézzétek a fülét! De az egérséget tanulni kell. Kész vagytok? Jó, nagyszerű. És van, akinek megy, de van, akinek nem. Nem szeppentél meg. Olyan, mint egy kard. Ez egy bontókés. Hát, gyönyörű. De Cincin mindent úgy csinál. Cincin, ne csináld! Ahogy neki tetszik. Ó, Cincin, olyan sok szép dolog van az életben, amitől félni lehet, csak meg kell tanulnod, hogyan. A világban, ahol a félelem a szabály. Próbálj egy pillanatra bátor lenni! Ebből baj lesz. Ő a kivétel. Jaj, ne! Te patkány vagy? Nem. Egér? Én lovag vagyok. Nem beszélhetsz az emberekkel. Bedobnak a tömlőcbe. Megesznek a patkányok. Cincin lovag. Nem szeppent meg, nem szeppent meg, nem szaladt el. És még ez is. Macskát rajzolt a füzetébe. Ne, macskát! Én sem tudom képzelni. Pedig így van. Círminek nevezte el. Különös kisegér vagy. Köszönöm. Hamarosan a mozikban.